rengeteg olyan könyv foglalkozik olyan megoldásokkal, amire azt mondjuk jobb esetben, hogy ez hazugság, ez kamu, ez átverés. Van, amelyek csodákról írnak, míg mások olyan faktumokról, amiket nem tudunk megmagyarázni, tehát megmagyarázhatatlan rejtélyek. És amíg nem élünk át mi magunk ilyet, addig azt mondjuk, hogy hát ez vagy igaz, vagy nem. Tehát megvan nekünk az a két sarok, bár ez egész egy egység, amikor eldönthetjük, hogy ezt igaznak, valósnak, vagy éppen valótlannak fogjuk föl. Egy ilyen igaz, valótlant éltem át én is, amikor is azt vettem észre napok óta, hogy nem tudok egyszerűen semmit sem csinálni egy olyan termékbe, ami tényleg legjobb a Földön. Mert minden rossz benne, mert amit már megcsináltam nem működik, és semmi sem nem úgy történik, ahogy kellene. Pedig maga a termék tökéletes. Én a Mailmasterről beszélek. Soha nem találkoztam benne olyan hibával, ami véget én nem tudnék benne dolgozni, alkotni. A marketingsoftverek.hu termékéről van szó, amelynek a társtulajdonosa Kauth György, aki a készítője, és Csepregi Balázs. Tényleg a termék tökéletes, a legjobb. Nem véletlenül mondom ezt a szót, hogy legjobb, mert az. Ez nem egy olyan promóciós videó, amire fölkérte Balázs, hogy forgassam le. Erről a Balázs nem is tud, csak utólag fogja megtudni. De megérdemlik, hogy ezt megcsináljam, mert túl sok jót kaptam tőlük. Ezért is csinálom meg ezt a videót. És legfőképpen azért, hogy elmondhassam neked, hogy igenis csodák vannak. Mert előfordulhat az, hogy napokig nem megy az a valami, ami eddig flottul ment, és napokig nem megy, és amikor eltelik egy bizonyos dolog, majd erre mindjárt kitérek, akkor megint minden hirtelen működik. És akkor fölmerül benned a kérdés, hogy mi történt? Ezt nem értem. Hogy lehet az, hogy nem ment napokig, és most meg hirtelen minden megy? És tudod, mire jöttem rá, hogy mi történt? Ez egy nagyon furcsa dolog. Amit itt fejből kisugárzunk, aztán lehet, hogy körülöttünk van ez a valami, de minden esetre magunkból kisugározunk ezt a valamit, ez kihat a gépekre is. Kihat arra, hogy te mit gondolsz. Arról a más dologról, kézzelfogható valamiről, emberről, bármiről legyen szó. És ha éppen negatív ez a kisugárzás, mert neked valami nem sikerült, és így könyveled el, hogy a többit is, hogy akkor az sem fog, meg emes sem fog, akkor tényleg nem fog. Ez olyan, mint egy csoda. Tehát amit elvárok, az megtörténik. És miután ezt a negatív köpenyt, a negatív sugárzást biztosító csatornának a kikapcsoló gombját kikapcsolóra állítottam, kikapcsolt pozícióba, akkor hirtelen minden a Mailmasterben működni kezdett. Csak hogy. Ez addig is működött. Csak mivel túl voltam hajszolva, ezért nem tudtam ezt észrevenni, hogy ez addig is működött. Tehát, kedves Gyuri, kedves Balázs és a kedves két kolléginya, tényleg tökéletesen működik a termék? Kedves felhasználók, ha azt érzitek, hogy azt érzed, hogy csak pontosan neked szóljak, hogy valami véget nem megy, akkor érdemes először inkább magunkba és a magunk által kibocsájtott energiák után nézni, és csak utána írni a Gyurinak, hogy biztos valami rossz benne.